Jó napot, Vajdaság! Mindenkit nagy tisztelettel köszöntök. A vajdasági magyar közösség egyik legtömegesebb rendezvényén itt a szabadkai lóversenypályán. 12. alkalommal kerül megrendezésre a vajdasági vágta, mint a nemzeti vágta vajdasági előfutama, és ma először sajnos Pásztor István nélkül, aki ennek a rendezvénynek nem csak a védnöke, hanem a megálmodója is volt. Ahogy sok minden másban, úgy a vajdasági vágta továbbvitelében is megpróbáljuk pótolni az ő hiányát, és megpróbáljuk továbbvinni azt, amit ő elképzelt, megálmodott, és meg is valósított. Szeretném megköszönni a szervezőknek, a szervezőbizottságnak, a lebonyolítóknak, Bunforti Vadarnak elsősorban, a versenyzőknek, a rengeteg segítőnek, akiknek köszönhetően 12. alkalommal is létrejöhet a vajdasági vágta, amelyre nem csak versenyzőként, hanem nézőként, szurkolóként, vagy a főzőverseny résztvevőjeként is Vajdaság minden szegletéből ellátogattak a magyarok. Ezért ez egy igazán közösségépítő rendezvény, olyan, mint a mi közösségünk, senkit nem rekeztünk ki, ugyanakkor büszkék vagyunk értékeinkre, büszkék vagyunk hagyományainkra, és azt szeretnénk továbbvinni. A mai nap a vajdasági vágta mellett arról is szól, hogy Palicson újraélesztettük Vermes Lajos olimpiáját, aki 16 évvel az első athéni újkori olimpiai játékokat megelőzően nálunk Palicson olimpiai játékokat szervezett. Nem csak az emlékét tartjuk tiszteletben, hanem felújítjuk azt az örökséget, amelyet ránk hagyott, például a palicsi víztorony formájában, vagy a következő időszakban a Bagolyvár formájában, amelyben egy sportmúzeumot szeretnénk kialakítani. De ugyanígy a hagyományaink részét képezi a lovasport, az ügetősport is, amely itt nem a főszerepet játsza, de örülök annak, hogy Pásztor István tiszteletére új tartalmakkal bővítették a szervezők a 12. vajdasági vágtát. Én azt kívánom magunknak, azt kívánom mindenkinek, hogy érezzük jól magunkat, építsük a közösséget, mutassuk meg az erőnket ma is, ahogy június 2-án és június 9-én is meg kell, hogy mutassuk a közösségünknek az erejét, hiszen rajtunk kívül senki más ezt helyettünk nem fogja megtenni. Hajrá magyarok, és megnyitom a 12. vajdasági vágtát!